Olyat játszunk, hogy na, mi hárman lemegyünk a víz alá, úgyhogy ott csak az orrus befogjuk, és nagy levegővel ki tudja tovább tartani, és közben Janika történeteket mesél. Na nézzük! Gyerek ide! Janika, te vagy a mesélő. 1, 2, 3. Na, ismeritek el a fehér bálna történetét? Amikor eljön a fehér bálna, van neki egy kibaszott nagy lyuka is. Figyelj! No, most még egy valami legyen vicces, és valami legyen vicces. 1, 2, 3. Ismeritek Lucy Hárkát? Aki állítólag íszott, hogy a Halmber bibúját? Nem bírom majd, de olyan... Még egyet. Tehát ez a Lucy Hárka állítólag olyankor szokott csinálni, hogy a two girls van cupra szokta újazni magát, és közben megy a pöcsét. Új meg újazva rá kikulálja. Kikulálja, azt mondja. Ez jó lesz zsebkedőnek. Adj nekem is kell. Mit csinál Ruszi csiki? Várj, még Még egyet. normálisod, bazeg, normális. Janki, te gyere már fel. Mi a gettőben fújt az orra? Tehát akkor várj, most milyen történik? Ismeritek Jankói Bencinek a történetét? Állítólag olyanokat szokott csinálni, feldug magának egy műanyag flakon, és bele szokott szarra, azt mondta kóstolgatni. Jó, már még egyet, most elhoztam. Most én mesélek egy történetet. Na, várj, 1, 2, 3. Ismeritek Gross Pist? Azt mondta, hogy az apja úgy csinálta őt, belehokizott 2 literes flakonba, és felnyomta az Nem igaz. Még egyet. Nézd, Janika. Milyen vörös fejom. Na, mert? Na. Janika mesél, amikor biztosan mesél amúgy. Bá! Na mehet bácsi. Jó, megvágtam a lábam. Ki nem szól. Ismeritek szóval azt a történetet, aki a két szerelmes pár, Rómeó és Júlia, és olyanokat szoktak csinálni, olyan análokat szoktak, hogy összefossák egymást, és állítólag olyan, az összefosás análilag olyan szokott lenni, meg szoktak kóstolni a fickó. Análilag összefosás. Bazd meg. Még egyszer, köszönöm. Iszok. De bírjátok sokáig, bazd. Most én mesélek. Én bírom sok. De én is akarok játszani. Én vagyok most a mesélő. Na, meddig legyen a videó? Kameha. Valamennyi legyen. Janka, ne. Ne dobálj már. Na, figyelj, most én mesélek. De mi ez, Janka? Én mesélek, hé. Na, most én mesélek egy jót. Na. Ez korral? Igen? Zárt. Az vágat Ez nem meg. zárt, csak korral. Kiázott a tenyeremket. Na, 1, 2, 3, go! Mi van, amikor régen? 70-es évek közepében. Gyönyörű napsütésbe. Volt egy Jánoski keleme. Kinek a fasz a feleme? Volt egy Jánoski keleme. Kinek a fasz a feleme? Vége. Jó.